fordult meg ott balkötőben a vendégjátékos. Bíró kapja most a jobb oldalon. Egy ívelés ezúttal is középre, ott nincsen. Uci Mátyás a képen. Bíró megint. Elmegy Bedi mellett. Még egyel tovább. Babinski, Spandler felszabadít. Zimonyi nem tud labdába érni. Babinski húzogat Zsótér mellett. A kötődő játékos, aki az NB1-ben nem mutatkozott be Felcsúton, de ott ügyesen Zsótér a bal oldalon, jön a keresztlabda felé. Fejjel rögtön tovább Harasztinak. Ez szép támadás, Bedi, és indul a balszél Zsótér, közben egyébként Haraszti lent marad, és ez egy kőkemény belépő Bírótól. Haraszti, aztán jön Zsótér, és úgy tűnik, hogy ez Amoszninak. Hosszantolja meg Bíró, de még így is befutja. Kőkeményen érkezik Zsótér. Hogy egy szóbeli feddés. Szorgott majdnem a labda. Kék-fehér játékosig. Bíró. Konyi. A terület Donát előtt, de nem indult el. Az ívelés. Aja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 j. Hát a semmiből szerez gólt a Kozár Misleny a 10. Így viszont alkalmunk van letámadni. Egyelőre nem jutunk labdához. Szépen hozza ki a vendég. Bíró. Meg a labdát. Zimonyi nem fér hozzá, Haraszti sem, és Murkáról megy végül ki. Szituációban is jobb a helyzet kihasználásuk egyelőre, ez Amosznia gólszerző tette hátra. Bíró fordulna le, Zsótér választja el a labdától, Zsótér nagyon harcos, ezúttal is. Zimonyi adja vissza a Kozár Misleny. Mi támadásainkat pedig ezért folytogatják. Fér labdához Murka, húzódik hátra, Somogyi. Két ember Somogyin, és labdát szerez a Kozár Misleny. Ember így nem tudta bevinni a 16-oson belőle Babinski. Hát a hosszú oldalra Herceg csak kocsis volt, nem ért bele, és jól tette. Bedi küzd, nagy erőkkel szabad. Zsótér. Somogyinak ez nagyon csímbe ment. Eladja Zsótér. Babinski. Spandler. Murka. Zsótér. Azzal el lehetne indulni. Így nem. Bíró érkezett jó ütemben. Kozár Mislenybe. Bíró. Ács, Bedi fordulna le. Most át a túloldalra Bírónak, ezt be tudja futni. Zsótér védekezik Bírón. És már 16-oson belül a labda, és Krisztiánnak az Ajka ellen szerzett győztes gólt. Most tavasszal. Herceg lépett közbe, vagy a labdát veszített Virág. Zimonyi már tényleg elveszíti sajnos a középpályán, és kigurigázzák Zimonyit. Zsótér szabadít fel, Herceg érkezett veszélyesen, középütt. Kocsis búbolja tovább, Burka nem tud már labdához férni, Bíró. Bíró keresztbe, megvan a labda Bedinek. Spandler. Teljesen üresen előtte Bedi, úgyis van, csak sajnos kimegy. Feledkeztek róla. 3-as frissítés Pető Tamás együttesében a félidőben. Egy finom csel. Továbbra is magasan a Kozár Misleny.
védekezése. Nem jut labdához Zsótér. És ezzel jöhet a Levi odaér természetesen Zsótér. És ez így nagyon csímbe ment, elveszítjük a labdát. Zamoszny. Kocsis. Kocsis. Puskás díjas csatár, aki különösebben nem alkotott maradandót itt Fehérváron, de 25 éves Puskás Ferenc díjas Zsóri. Herceg hozta el onnan a sűrűjéből Zamoszny. Bíró még befutott a labdát Oroszitól. Még egyszer Zamoszny fejese. Óriási védés Nagytól. Eladjuk a labdát. Ígéretesebb volt maga a szóló, mint a lövés. Minden esetre szép megmozdulás és egyéni akció volt a fiatal fehérváritól. 74. perc, továbbra is 1-1 a mérkőzés állása. László, helyett Kocsis, bocsánat. Bíró, Zamosznyit. Zsórit. Somogyi nem indult érte, és Zsóri sem. Így lett jó a kék-fehéreknek. Bakó, Zamoszny. Nyújt oda. Virág. Keresztlabda Somogyi felé. Ott a kapáslövés! Oroszi kezében nyugszik meg a labda. Szabálytalan volt Dékei, meg is játsza. Ki szurkoljon harsan fel az RBD-től. Indulunk, Zsótér, üres a bal oldal. Dékei. Dékeiben a 16-oson belül most már Dékei laposan szöglet.